Babaváró hiteletek van? És szeretnétek tudni, mennyi lehet a babaváró bírság vagy a teljes visszafizetendő hitel összege? Akkor maradjatok velem, mert ebben a videóban megmutatom a legfontosabb tudnivalókat. Üdvözöllek a Méltányossági Kérelem YouTube csatornánkon, én Szabó Gábor mérlekképes könyvelő és privát tanácsadó vagyok. A soron következő részünkben azt vetjük számba, hogy mennyi lehet a babaváró bírság összege, mennyivel emelkedhet a havi törlesztő részlet, és hogy ennek következtében mennyivel nőhet a teljes visszafizetendő hitel összege, ha nem születik meg a baba. Továbbá ebben a videóban azt is megmutatom, hogy milyen lehetőségek vannak méltányossági kérelmet benyújtani ebben a helyzetben is. Mielőtt belevágunk videónkba, felajánlok neked egy lehetőséget. Ha úgy érzed, hogy babaváró méltányossági eljárással kapcsolatban egyéni és személyre szabott segítségre lenne szükséged, akkor a videó leírásában található linken keresztül vedd föl velünk a kapcsolatot, és szerződéskötést követően én nyújtok majd neked segítséget. A babaváró bírságról sokan azt hiszik, hogy az valamiféle büntetés az állam vagy a bankok részéről, de a valóságban nem erről van szó. A köztudatban babaváró bírságnak nevezett összeg valójában az addig felhasznált kamattámogatás összege, amelyet épp az állami támogatás elvesztése miatt kell egy összegben visszafizetni. Ugyanis, ha a szerződésben vállalt időpontig nem születik meg a gyermek, akkor sajnálatosan az állami támogatás elvész. A bankok azoknak az ügyfeleknek, akiknek hamarosan lejár a teljesítésre nyitva álló idő, folyamatosan küldi a tájékoztató és felszólító leveleket. A videón készítésekor kiküldött banki tájékoztatók is már egyértelműen rögzítik ezt az összeget, amely összeg sokakat meglep. Ha valaki az 5 éves határidőt követően igénybe vette az automatikus hosszabbítást, azoknál a visszafizetendő kamattámogatás összege körülbelül 2 560 000 forint lesz. Azoknál az ügyfeleknél, akik nem vették igénybe az automatikus hosszabbítást, vagy alanyi jogon nem is járt nekik, azoknál az ügyfeleknél körülbelül 400-500 000 forinttal alacsonyabb lesz ez az összeg. És pont ezért van, hogy a tanácsadások alkalmával mindig elmondom az ügyfeleknek, hogy nem mindig minden esetben érdemes igénybe venni az automatikus vagy felajánlott hosszabbításokat. A jó hír viszont, hogy erre az összegre bizonyos esetekben törlésre irányuló méltányossági kérelem benyújtható, amelyről a videóban még biztosan beszélni fogok, úgyhogy maradj velem! Ahogyan említettem, ha a szerződésben vállalt gyermek a szerződésben vállalt időpontig nem születik meg, akkor sajnálatosan az ügyfél elveszti az állami támogatást. De ez nem csak azzal jár, hogy az eddig felhalmozott kamattámogatás összegét, a nagyjából 2 560 000 forintot kell visszafizetni, hanem azzal is jár, hogy a jövőbeni kamattámogatás összege is elvész. És emiatt a havi törlesztő részletek több, mint a duplájára fognak emelkedni. Nézzük ezt egy példában. Az egyik ügyfelünket a bank írásban arról tájékoztatta, hogy az ő esetében az eddig fizetett 44.792 forintos havi törlesztő részlet a jövőben 94.584 forintra fog emelkedni. Amely viszont egy fennmaradó 15 éves periódusra kivetítve azt jelenti, hogy a 10 millió forintos felvett hitelen felül további nagyjából 8 millió forint plusz költséggel kell számolni, amelyhez sajnálatosan még hozzájön az említett nagyjából 2 560 000 forint is.
Ugyanakkor a bank a telefonos megkeresés alkalmával arról is tájékoztatta az ügyfelünket, hogy egy méltányossági kérelem benyújtásával lehetőség van arra, hogy az eddigi feltételek változatlanul maradjanak. És pont ez a folyamat, amelyben cégünk személyre szabott tanácsadás formájában tud segítséget nyújtani. A kamattámogatás megtartása és a bírság elengedése érdekében egyetemlegesen egy nagyon fontos dolgot lehet tenni. Mégpedig azt, hogy egy sommás eljárás keretein belül méltányossági eljárást kezdeményezel az államkincstárnál egy méltányossági kérelem formájában. A méltányossági kérelem, ahogy a nevében is benne van, egy méltányossági eljáráson nyugszik, amely keretein belül egyedileg és személyre szabottan vizsgálnak meg minden kérelmezőt, a felhozott indokaival és orvosi dokumentációival egyetemben. De ez nem csak az állami szférában, hanem a felülvizsgálati, orvosi dokumentáció kiadása esetében is ugyanígy van. Ezért is nagyon fontos, hogy soha ne barátok vagy kéretlen jóakarók tanácsaira alapozva szerkessze meg senki a kérelmét. Hiszen ezekben az esetekben a tét ehhez már túl nagy. A méltányossági kérelem benyújtásának feltételéről és a sikeres eljárás lehetőségéről korábban már több videót készítettem, amelyet feltétlenül ajánlok, hogy nézd meg. Ennek a közvetlen elérhetőségét itt a videó sarkában, de a videó leírásában is megtalálod. Ennyi fért bele mai részünkbe, de ne feledd, az elérhetőségeinket videó leírásában megtalálod. Köszönjük, hogy megnézted videónkat, és ha tetszett, akkor ne felejts el lájkolni. További hasznos tippért iratkozz föl csatornánkra, és böngész a folyamatosan bővülő videóink között. Visszavárunk titeket, sziasztok!